Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ezzel a kis jelenettel indítom az október második részi Miket ettem videóját. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Ma egyébként október 16 van, egy szerdai nap, és ma úgy keltem fel, hogy totálisan üres a hűtő, de mivel szerda van és csütörtökön akarok menni a Lidlbe, így ma olyanokat fogok enni, amit találok itthon, és majd ide bevágom, hogy reggelre egy zsömlét vettem, egy teljesen általános zsömlét, tehát semmilyen diétás, meg teljes kiörlésű. Hát igazából pizzalisztért voltam a Coopba, de nem volt. Úgyhogy ma még vár rám egy pizzaliszt vásárlás, amit ma mindenképp meg kell ejtenem, mert hogy szombatra vendégek lesznek, és a pizzatésztának ma el kell készülnie, hogy legyen ideje, úgymond jótékonyan kelni a hűtőbe. Tehát, hogy legyen ideje, jó tésztának kell lenni, legalább egy 72 órásra gondoltam. És aztán délelőtt belecsaptam egy nagy takarításba, vagyis hát reggeltől egészen mostanáig, és arra gondoltam, hogy akkor ma valami gyors ebédet készítek, ami van itthon, mert nincs semmilyen opció. Nincs itthon rizs, nincs itthon tészta, nincs itthon hús. Szóval igazából abból főzök ma, amit találtam, ide bevágom nektek. Ugye valamelyik nap a gyerekeknek csináltam 2 adag tésztát, abból csak az egyiket ették meg túrós tésztának, szóval a maradék spagettire ráraktam a túrót meg a tejfölt, de mondom, ez olyan snasz, hát most egy túrós, tejfölös tészta, valami nekem kell még rá, úgyhogy a tegnapi vacsorára felvágott, illetve tegnap előtti vacsorára felvágott zöldségekből került rá még paradicsom, és még mindig volt egy kis szalonna darab, ugye a hentesnél vettem, ez nem bacon, ez paprikás szalonna, de mondom, egyefene én rásütöm, meg volt egy kis bontott lilahagyma, úgyhogy egy ilyen sült, túrós, tejfölös, szalonnás, paradicsomos, mindenes tészta a mai ebéd. Úgyhogy megnézzük, hogy milyen, akkor szerintem indítsunk is egy kis kóstolással. Amúgy, ha nem ez lett volna az ebéd, akkor még lett volna mencsvár, rántott sajt, de megmondom őszintén, most valahogy nem kívántam. Viszont holnap pedig nagy bevásárlás, mert ugye egyrésztről nincs itthon semmi, másrésztről pedig ugye jönnek a vendégek, és a menühöz kell vásárolni. Hú, hát ez bitang jól néz ki. Nagyon-nagyon jó, és isteni jó illata van. Érződik a lila hagyma is, ez a tudjátok, ez az ilyen olyan illata van, mintha kenyérlángos lenne, úgyhogy szerintem kóstoljunk is. Hú, ez nagyon-nagyon jól néz ki. Na, szedjünk is szerintem. Hát ez nagyon jól sikerült. Oh, Jesus. Hát ez nem lesz a legszebb tálalás. Na mindegy. Így már nem néz ki olyan jól kiszedve a kaja. Így benne, így jól nézett ki. De azért összecsorgott a nyál a szambón. Kis feltétet még. És hát szerintem csak rakjunk már rá egy kis tejfölt, nem? Na jó. Egyelőre a felét, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz még. Hát így meg hitálalva. Szóval egy ilyen sült túrós tészta, nem is olyan rossz. Rakok rá egy kis tejfölt, mert az még éppen van itthon. Így, hoppá, hát jó, együnk. Na hát nagyon-nagyon jól néz ki. Úgyhogy mit szólnátok a beígért kóstoláshoz? Mosás alatt vannak a székhúzatok, akkor kóstoljuk is meg ezt az egyszerű, hát lehet, hogy másnak nem jól kinéző ételt, de szerintem annyira rossz nem lehet. Na nézzük akkor! Sótlan, okés. Igazából ebben nem jutott pont semmi. Hanem akkor nézzünk egy ilyet, hogy legyen benne egy kis hagyma, egy kis szalonna, mondom, mint egy kis kenyérlángos, olyan íze van, tészta, és egy kis tejföl. Na így lesz. Úristen, de finom. Hát ez nekem nagyon bejön, úgyhogy ez biztos, hogy elfogyasztom. Ja, és szeretnék ajánlani a figyelmetekbe egy YouTube csatornát, már mégpedig azért is, mert ez a youtuber nagyon-nagyon jó gasztronómiai videókat készít, főleg az utazásai alatt,
Értem ez alatt, hogy bejárta Törökország egy részét, Olaszországot. Én egyébként az olasz videója láttán bukkantam rá. Most éppen Angliában volt, és a helyi híres kajákat kóstolja meg. Szóval ő inkább ilyen gasztronómiára építi a videóit, ezeket az utazós vlogokat, és hát olyan jó ízűen eszik, hogy azt el se kell mondanom, de nézzétek meg, és most ugye néztem a videóját, illetve hallgattam közben, miközben pakoláztam, és hát néha rápillantottam a videóra, és meg is jött az étvágyam, úgyhogy nagyon szeretem nézni a videóit. Nagyon igényes tartalmakat gyárt, nagyon érdekes, nagyon finom kajákat kóstol, és nagyon jó ötleteket ad, hogyha mondjuk az adott országban jártok. Úgyhogy a videó alatti leírásba Máriónak becsatolom a csatornáját, mert szerintem nagyon jó. Úgyhogy ennyi, jövök vissza majd a vacsival, nem tudom mi lesz, mert mondom, hogy konga hűtő az ürességtől, de holnapig már kihúzom a vásárlást. Szuper, nem veszett kárba a tészta, a szalonna, a hagyma, nagyon jó. A vacsim 4 szelet sonka volt, sajt, saláta, zöldségek és szőlő. Jó reggelt, sziasztok mindenkinek! Ma október 17 csütörtök van, brutális hideg van kint, 3 fok, úgyhogy beköszöntött egy picit olyan, hát ez az igazi télies már idő. Nagyon rondán néz ki a mai reggelim. Váltottam sima módba. Összenyújba összesütöttem egy teljes kiördési tortillát 5 szalámival, gouda sajttal és pizzakrémmel. Tegnap vettem a Coopba a gouda sajtot, meg a pizzakrémet is, kifolyt, és most ilyen Halloween-i pók szerkezet készült belőle. Na mindegy, ez a mai reggelim, és azért ez, mert baromira üres a hűtő, ma megyek nagy-nagy bevásárolni. Tea van még mellé, nem fogok főzni sem, ott fogok magamnak salátát venni ebédre, vagy halat, úgyhogy majd jövök vissza a kész ebédemmel. Sziasztok mindenkinek, itt a miket ettem benn, mert közben forog a kamera, Lidl bevásárlós videó lesz, ugyanis sikerült elmenni bevásárolni, és hát 12:21 van, úgyhogy elég későn érkeztem haza, és a mai ebédem egy mencsvár, amit most vettem, paradicsomlevest, a sakos, és lesz még egy Cézár saláta box, úgyhogy ma nem főztem, de nem is volt tervbe, nem tudom mi lesz a vacsora, de most jól bevásároltam, úgyhogy jövök majd vissza. Na itt is vagyok, gyorsan összerakom a salit, ez most már egy 1000-es ez a saláta, egy kicsit felment az ára, na se baj, és megy hozzá majd az öntetke, és ennyi a mai ebéd. Vacsim pirított kifli, sajt, saláta, öntet és sonka. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim gyroszpán Lidlből. Tegnap voltam ugye vásárolni. Ajándékba járt, senki nem szereti, kár lenne elveszni, hagyni. Úgyhogy megmelegítettem az airfryba. Jó kis ropogós. Van hozzá tea, és tegnap még párom vett egy ilyet, nem ízlett neki, úgyhogy én ezt ma megiszom. Úgyhogy ennyi. Jövök vissza az ebéddel, nem tudom mi lesz, mert délelőtt fogorvoshoz megyünk, és még 1000 dolgom van holnap a vendégségre való tekintettel, úgyhogy ma megúszós, az biztos, de hogy még mi, lehet, hogy csak egy szendvics, majd meglátom. Ezen a napon sajnos úgy alakult, hogy Vivike belázasodott, és csak egy kis köménymaglevest akart enni. Magamnak pedig egy gyors kis fasírtot készítettem mencsvárként az airfryerben, itt szendvicsként. Aztán délután elmentem még, miután felkelt az ebédért, a konyhára. Azt elhoztam, hogy majd esetleg abból eszik, de csak vacsorára ettek a bolonyaiból, a leves pedig nem kérték, mert valami furcsa ízű krémleves volt, és nem ízlett nekik. Hát a vacsorám az elég túlzó volt, 2 nagy hotdog sajttal, ketchuppal és mustárral, meg zöldségekkel. Reggelire egy fél kiflit felvágtam, megvajaztam, sonka, sajt és paradicsom, és ezen a napon pedig jönnek a vendégek hozzánk. Az előző nap sóval és fokhagymás sóval bepácolt csirkét sütöttem, a Lidlben kapható túrós pogácsát, illetve itt van megterítve az asztal. Hál' Istennek Vivike már nem volt lázas, de kétséges volt még előző nap este, hogy meg lesz-e tartva a vendégség. Itt láthatjátok az italokat, és engem is, és Rudit. Ebédre karalábélevest készítettem petrezselyemmel, répával, ez most nem krémleves volt, hanem sima karalábéleves. Aztán hát a másodikat már nem nagyon tudtam videózni, sült csirkecomb volt, a gyerekeknek mirelit krumplival hasábbal, nekünk pedig ilyen steak krumplival,
és voltak különböző savanyúságok. Délután egyébként volt még krémes és pogácsa, illetve rákcsák, este pedig pizzát fogok sütni, egy 72 órás tészta, amit szerdán készítettem elő, és ugye most szombat van, lesz különböző féle feltétekkel. Hát, ahogy tudtam, videóztam, mert ugye videóztam, sütöttem, vittem ki a vendégeknek, lesz majd ananászos, szalámi is, meg majd úgyis látjátok sokféle. Az első pizza az Viviké, ez a hamis, sima trapista sajtos, a többire került még burrata, valamire nem, valamire kukorica. Mindig úgy készítettem, ahogy éppen kérték a vendégek, ki milyen ízűt, aztán kiraktam az asztalra, felvágtuk, és akkor mindenki választott abból, amit szeretne. Jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok! Tegnapról még maradt egy kis pizza, Marci azt reggelizik, én is, párom is, majd Vivike is, ha fel kell. Vendégeknek pakoltam oda pizzát, úgyhogy ez a mai reggeli, egy szétszakadt Hawaii, ami igazából, igen. Úgyhogy ennyi, jövök vissza majd az ebéddel. A leves az elfogyott, úgyhogy készítettem lazanya tésztából összetördelve egy kis lepencslevest, és volt még sült csirkecomb krumplival. Este néztük a Gyilkosság a kastélyban sorozatot, és közben készítem a vacsorát, tortilla lapra raktam chili szószt, illetve curry szószt, 3 szelet sonkát, jó sok zöldséget, sajtot, naturjoghurtot, ami ilyen kapros, sós, ezt összetekertem, és így hidegen fogyasztottam. Jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok! Hát ma egy ütős reggelivel jöttem. Egy tojás, 2 szalámi karika, graham cipó, egy kis sajt, egy kis kápja, paprika, uborka, tea. Szendvics lett volna, de hazafele az úton a kocsiba már eldöntöttem, hogy ma tojást fogok enni. Úgyhogy ez a mai reggelim, gyerekeket elvittem iskolába, jövök vissza az ebéddel, mert ma főzni fogok. Itt is vagyok, még 9 óra sincs, úgy döntöttem, hogy ma főzéssel kezdek, és aztán fogok YouTube-bal kapcsolatos dolgokat csinálni, mert az addig felrakom főni, szóval vettem egy mini káposztát, ennek a fele káposzta főzelék lesz, ez majd a napokban káposztás kocka, ezzel kezdek, de majd mutatom folyamatában, mert pizzatésztát is fogok készíteni. Hétvégén a vendégségről megmaradt egy csomó konzerv, ananász, kukorica, paradicsomszósz, úgyhogy ma egy tepsis pizza is fog készülni estére a gyerekeknek. Az apróra vágott káposztát sós köményes vízben megfőztem, eközben a kihűlt vékony paprikás rántáshoz hozzákevertem egy ilyen házi paradicsomlét, ami volt megmaradva a hűtőbe, és így szépen hozzáadtam a káposztához. Miután szépen összekevertem, és elkezdett újra együtt felforni, egy kis cukor is került még bele a végén. Na hát sziasztok! Harangszó van, elmúlt dél, ebédelünk. Az airfryerben készítettem egy sült virslit, egész délelőtt mosás, pakolás, szemétkivitel, nagy tepsik takarítása, live-oztam, csináltam egy pizzatésztát, csináltam az ebédet, kommentekre válaszoltam, és akkor most fogunk ebédelni, és szerintem legyen egy kis kóstolás, mert 1000 éve nem ettünk paradicsomos káposzta főzeléket. Na, picit rámelegítek, ugye ez fél káposztából van, a másik fel a hűtőben, a napokban káposztás tészta lesz. Ó, csórikám! Na hát ez nem lett a legszebb, basszus, pedig virsliprogramon sült, sausages. Kicsit túlsült ez a virsli, hát nem néz ki jól, megmondom őszintén, de hát mindegy, ez az egy darab van itthon, ez egy utolsó csomag volt, és akkor ezt meg is kóstoljuk. És ebben a pillanatban jutott eszembe, hogy még van lebbencsleves tegnapról, de már nem fogok azt tenni. Ahogy láthattátok, vagy nem tudom, láttátok-e, én felraktam főni a előre felvágott ugye kis káposztát, köménymaggal és sóval. Amikor megfőtt, akkor készítettem egy vékony paprikás rántást, a kihűlt paprikás rántáshoz hozzáadtam egy házi paradicsom levet, ami félig volt, szóval ez is úgymond most fel lett használva.
A rántással pedig ezt belekevertem a főtt káposztába. Előtte a levét leöntöttem a káposztának, mert nagyon sok volt, és ennyi volt. Igazából a végén került bele egy kis cukor, meg bors. Lehetett volna rántásosabb is, mert nagyon vékony a rántás, és ilyen nagyon, hát inkább leves íze van, mint főzelék. Ez nagyon könnyű kaja, ez olyan könnyű kaja, hogy ezt megeszem, és szerintem egy óra múlva éhes leszek, de majd kiderül. Én ezt nem tudom úgy elkészíteni, mint ahogy mamám csinálta. Akárhányszor mentem, az mindig ez a mit főzek kis unokám, és az egyik az biztos, hogy a paradicsomos káposzta főzelék volt, mert nagyon jól csinálta. Régen ettem már, estére kell a pizza, és az is maradék alapanyagok lesznek felhasználva a hétvégi pizzasütésről, amik meg lettek bontva konzervek, kukorica, ananász, mozzarella sajtom is van még felvágottak, úgyhogy az is egy ilyen maradék megmentős kaja lesz. Vacsorára tepsis pizza készült, maradék paradicsom, szósz, ami mutti, ugye a hétvégi vendégségről burrata, és akkor került rá sonka, maradék kukorica, sajt, ananász és szalámis rész, úgyhogy mindenki ezt evett vacsorára. Reggelt, sziasztok mindenkinek! A mai reggelim az tegnapról Hawaii pizza, igaz, hogy azt mondtam, hogy én nem eszek ilyet, de most ezt teszek, mert a gyerekeknek is raktam, és még így is maradt, és közben egy ilyen reggeli rutinos videót forgatok, szóval ott is láthattátok már ezt a részt. Úgyhogy ennyi a mai reggelim, ebédre van még paradicsomos káposzta főzelék, úgyis megyek a henteshez hús venni, 23-ára, de majd jövök vissza az ebéddel. Na sziasztok! Ma úgy alakult, hogy egy másik hentesnél vásároltam, mert a kedvenc hentesem csak holnap nyit, nekem az már nem jó, úgyhogy elmentem a másikhoz, 8820 forintot költöttem, mutatom, hogy mi fért ebbe bele. Ez a jó kis húsos szalonna, nem tudom, hogy látjátok-e, ilyen kis borsos, úgy volt kiírva. Aztán tepertőkrém, nulla, mi a franc? Hát ez fasza. Mindegy, letáraztam, de 322. Ez fogalmam sincs, hogy mennyi volt. Aztán fél kiló sertéscomb darálva, 1 kiló, hát 1,3 kiló csirkemell, ennek 2400 volt kilója, azt hiszem, és egy kis karaj, úgyhogy ennyi fért bele 8800 forintba, ez nekünk most bőven elég egy jó pár napig, és ennyi. Jött az ebédidőm, délelőtt voltam ATM-ben, Coopban, Reponton, Hentesnél, illetve a postán, megcsináltam a szokásos körforgásomat, és akkor a mai ebéd az lebbensleves, aztán van még főzelék, amihez készült egy sült csirkemell, most frissen vettem a csirkemellet, sóbors fokhagymosó, ez lesz ma a feltét hozzá, ezt rakom is rá, és maradt még a főzelékből, csak hogy megmutassam nektek, ebből a félkáposztából még mindig maradt. Ez megy a fagyasztóba, le lesz fagyasztva, mencsvár lesz belőle. Úgyhogy ez a mai ebédem, igazi kis menzás retrós, úgyhogy találkozunk este. Ezen a napon párom az Oceanben volt vásárolni, nem vettem föl videóra, de egy-két dolgot hozott a vacsihoz, a gyerekek túrós tésztát kértek, mi pedig a kolbászt fogjuk beletölteni tortillába, amibe került még sajt, sok zöldség, öntet, és így hidegen fogyasztottam. Másnap reggel van még maradék pizza, vannak felvágottak, májkrém. Én azt a tepertőkrémet fogom megkóstolni, amit szerintem többet nem veszek, mert hogy nekem nem jön be ez a tepertőkrém. Nagyon laktató volt, és hát egyszerűen kifogott rajtam, alig bírtam megenni reggel. Ebédre egy újdonságot fogok készíteni, ez pedig karaj lesz, amit sóztam, és forró olajban fogom kisütni. Miután kisültek a karajszeletek, félrerakom, és a megmaradt zsírjában vágok fel hagymát. A hagymát sózom, borsozom, majd kerül rá egy kis fűszerpaprika, ezt jól elkeverem, egy pici liszttel be fogom sűríteni, és felöntöm majd vízzel, az előtte kisütött karajt pedig bele fogom rakni ebbe a kis masszába, és ebben fogom főzni. A receptet a videó alatti leírásban megtaláljátok, mert nem az én receptem, és életemben először készítettem. Ehhez került még egy picit tejföl,
és megmondom őszintén, hogy nekem és páromnak ízlett, de a gyerekeknek nem, úgyhogy többet nem fogok készíteni. Egy kis petrezselyem került még bele, és ahogy láthatjátok, az elkészült húsikat ebbe raktam bele, köretként pedig, ha jól emlékszem, akkor tészta volt hozzá, de majd úgy is látjuk, egy kis zöldségleves, ja, ott a tészta, úgyhogy ez volt az aznapi ebédünk, ami szerintem finom volt, egy kicsit emlékeztetett ilyen gombás ízvilágra. Én nem nagyon szeretem így ezt a pörkölt kombinációt tejföllel, de egyébként nem volt rossz. Ezen az estén hoztunk Mekit, én egy dupla sajtburgert ettem sült krumplival. Reggelire az airfryerbe készítettem magamnak ilyen rostkanyeret májkrémmel, sajttal, összesütve, piros arannyal és egy kis zöldséggel, illetve teával. A hét további napjain párom szabadságon lesz, én pedig délelőtt elrobogtam a Lidlbe bevásárolni aznap. Sziasztok, kedves nézőim! Ez most egy ilyen heti Lidl vásárlás, amit szintén a miket ettem beláthattok szerintem, vagy majd kiderül. Az összeg amúgy elég magas lett, 44.990, és azért, mert van benne 2-5000 forintos Lidl utalvány, ugye aki csatornatag, az minden hónapban részt vehet nálam egy nyereménysorsoláson, és ezt már fel is adtam a 2 e-havi nyertesnek, illetve van benne egy 20.000 forintos ajándékkártya, ami nincs itt, azt megyünk vendégségbe hétvégén és ajándékba adjuk, és ezen kívül tulajdonképpen, ha levesszük ezt a 30.000 forintot, akkor 14.990, azaz 15.000 forintot költöttem a Lidlbe. Párom a napokban volt az Oceanbe, 20.000 forintot vásárolt, salátákat, savanyúságokat, zöldség, macskakonzerv, chipseket és ilyesmit, úgyhogy azt nem is vettem fel, úgyhogy igazából csak pótolni kellett erre a pár napra, illetve láttátok, vagy majd bevágom, voltam a hentesnél, szóval fel van töltve a fagyasztó is, főzéshez való húsokkal, ugye jön az őszi szünet. Na hát akkor csapjunk is bele. 3 kuponom volt, ezért mentem ma, mert ma lejárt mind a 3, és akkor én választottam, ezek mind ajándékok voltak, tehát sztornózva lesznek mínuszok. Egy konyhai papírtörlő, ez eredeti áron 600 lenne, ez volt az egyik ajándékom. Aztán a másik ajándékom egy sajtos pogácsa volt, illetve egy paprikás szalámi. Ez a 3 ingyen volt. Jött még haza egy tyúkhús leves kocka a Magitól, ez is akciós volt most, 555 forint, 7 darab kifli. Aztán a virsli is jó áron volt, ez az 500 g-os, 759 forintba került, aztán hoztam még haza lecsó paprikát, ebben van mindenféle, zöld, sárga, piros, nagyon-nagyon jól nézett ki. Ez 800 forint volt ez a csomag, azt hiszem, hogy 750 g-os, igen. Aztán vettem egy 4 darabos Actimelt Vivikének, epres. Az Actimel 800 forint volt, aztán jött haza egy Baromfi Párizsi 240 volt, ugye jön a halottak napja, hoztam 4 darab üvegmécsest, 200 forint volt darabja, aztán volt egy ilyen reszelt trappista sajt milbona, ez is akciós volt, ez 20 dekás. A sajt eredeti áron 800 forint lett volna, de lejött belőle 240, úgyhogy 560 forintba került, aztán megint vettem egy mini panettónét 500 forintért, ajándékba visszük, aztán hétvégén sütni fogunk, vagyis kókuszgolyót fogunk készíteni Vivikével, ugye a múltkori darált keksz elfogyott, úgyhogy ehhez vettem utánpótlást. Háztartási keksz 600 forint volt, aztán vettem egy tej 300 forint, aztán egy kakaóport, eredeti holland kakaópor, ezt is ugye a kókuszgolyóhoz, 550 forint volt, aztán jött egy nagy szemetes zsák, egy tampon, Marcinak a kedvenc süteménye, a habosszeret, 3 darab 900 forintért, 350-ért jött egy szalvéta, a macskáknak egy 2 kilós halas zöldséges kosida, a macska eledel 1400 volt, aztán jött még haza 4 darab tejszelet 530 forintba került, és újfajta ilyen csirkemell szendvics csemegét láttam. 7 szelet van benne, pikok, és mindjárt mondom az árát, hékás. 300 forintba került, aztán jött még haza egy Vénusz valódi vajas margarin. Az ára az 530 volt, aztán ugye a kókuszgolyóhoz, de egyébként van még itthon ráma is, szóval egy ilyen plusz margarin, sütőmargarint hoztam. Vitador 250 g-os, 300 forintba került, aztán ajándékban van alatta egy nagy miaka,
Ez volt szerintem a legdrágább tétel. Alpesi teljes 1789, aztán úgy volt, hogyha egy ubit veszel, az 400, hogyha kettőt veszel, akkor a másodikból jön le, és így került 800 forint helyett 570-be a két uborka, szóval egy darab került, hát még 300 forintba sem, aztán még egy kis paradicsomot is hoztam, ez is jó áron volt, 650 volt kilója, ez fél kiló, 330 forint, és szerintem elmondtam mindent. Ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Aznap ebédre nem kellett főznöm, mert a tegnapi tettük, annyi kitétellel, hogy én a hús mellé maradék túrós csúszát ettem. Este néztük az árulókat, én pedig ezt az oceanhalat fogyasztottam, szardínia, lilahagyma és saláta volt még mellé. Másnap reggel egy kiflit megkentem májkrémmel, uborkával és piros alanyjal, ez volt a reggelim. Sziasztok mindenkinek! Ma október 25 péntek van, ami azt jelenti, hogy ez az utolsó nap, mielőtt megkezdődik az őszi szünet, szóval a gyerekek iskolába, párom Szabin tegnap is itthon volt, úgyhogy ugyanazt tettük, ami volt, tehát a zöldséglevest, illetve ezt a tejfölös, paprikás karajt tésztával. Reggel, hogy reggeliztünk, nekiálltam itt a konyhába tüsténkedni. Készül egy hawaii csirke, azt szerintem mondtam, megmaradt pizzakrém, volt megmaradt ananászkonzerv, ugye hétvégéről, akkor csináltam egy ilyen kis egyszerű kis zöldséglevest, és tegnap kaptam egy óriás tököt, ezt is mutattam nektek. Idegileg kikészültem tőle. Na, volt egy fél tököm. Hát gyerekek, ehhez balta kellett volna, szóval idegileg kikészültem, mire felvágtam, de fel lett vágva. Ezt most meg fogom sütni így minden nélkül, tehát nem só, nem bors, nem rakok olajat, semmit, csak így, ahogy magában van. Úgyhogy itt csak én szeretem, úgyhogy hát ez jó nagy adag. Ezzel meg már nem kilódok, nekem már nem ér annyit. És még emellé fog készülni egy jó nagy adag pogácsa. Mutatom is nektek, minden benne van, már csak még a kis tejet rakom bele, és ennek a pogácsának az lesz a különlegessége, hogy két részre fogom osztani, az egyik megmarad ilyen sima sajtos tejfölös pogácsának, sík. Annak az lesz a sorsa, hogy vettem én ilyen tepertő krémet a Hentesnél 350 forintért, nem sok fogyott belőle, egyszer ettem, viszont nekem annyira nem ízlik, tömény, viszont tepertős pogácsának meg el tudom képzelni, úgyhogy az egyik része meg lesz csinálva tepertős pogácsának, és azért ilyen nagy mennyiség, mert holnap megyünk vendégségbe, és akkor úgy gondoltam, hogy viszek többől is, viszek a kétféle pogácsából, úgyhogy ma délelőtt konyházás, közben sül az ebéd, aztán megy be a tök, aztán később majd a pogácsa, úgyhogy jövök vissza a fotókkal. Közben rendbe vágtam magam a főzéshez, itt van a kis borsóleves, ilyen kis zöldségleves volt mirelit zöldségből, és itt van a hawaii csirkemell, ami nagyon-nagyon finom volt, és nem veszett kárba a sok ananász, ehhez sütöttem egy kis mirelit krumplit, és csemmegőuborkával fogyasztottuk. A pogácsából rajtam kívül senki nem evett, mert senki nem szereti, ezért a nagy részét elvittem másnap anyósomékhoz, mint ahogy a sült tököt se szereti senki, úgyhogy ennek a nagy részét is elvittem hozzájuk, illetve a sajtos pogácsából sem evett itthon senki, úgyhogy nagy részét szintén elvittem a másnapi vendégségbe. Na hát, sziasztok! Egy gyors kóstolást fogok csinálni a tepertős pogácsával, ami azért nem lett kör alakú, mert már nem volt időm kiszaggatni, úgyhogy kocka lett, és még most jó melegen meg fogjuk kóstolni. Mutatom nektek. Úristen, nagyon jó illata van. És úgy, hogy ugye most ebédeltünk, szóval veszek egy kis pogácsát, itt van amúgy a sima is, a klasszikus, itt van ugye a sütőtök, na nézzük. Ugye hajtogattam, és akkor ilyen lett, ilyen hajtogatott. Hú, Istenem, finom lett. Atyám. Kör alakúba szerettem volna, de most már mindegy. És a rétegek közt ugye ott vannak illetve a tésztában tepertőkrém. Isteni finom. Csinyán kell bánni a sóval, mert ugye a tepertő amúgy is sózott, ez a tepertőkrém. A videó alatt megtaláljátok a leírásban a receptet, nem az enyém, a Facebookon találtam egy főzős csoportban. Annyi, hogy én a 60 deka liszt mennyiségből 2
adagpogácsát készítettem, tehát a fele lett tepertős, a fele sima, de hogyha azt a receptet, illetve mennyiséget használjátok, ami a videó alatt van, akkor ennek a duplája tepertős lesz, tehát ha nem lesz sajtos. Hát ez valami... A teteje inkább ropogósabb lett, de belül a rétegek közt ez a borsos, mi ez? Tepertő, egy finom meleg teával reggel, vacsorára, reggelire. Isteni! Az én vacsorám sült sütőtök, lilahagyma, olajbogyó és szardínia. Ma direkt későn akartam reggelizni, mert később fogunk ebédelni, nem délben, úgyhogy egy hotdogot ettem sajttal, ketchuppal, mustárral, aztán elmentünk 2 tálért, amit rendeltünk a vendégségre anyósomékhoz. Ez 2 személyes táj, jó pár napig fogjátok látni, mert sokkal nagyobb, mint 2 fő. Ajándék savanyúság jár hozzá, előtte volt egy nagyon finom paradicsomleves betűtésztával, a gyerekek egyik kedvence, és akkor utána jött a tál, aminek az érdekessége, hogy Vivike egy kicsit evett belőle, Marci abszolút nem volt éhes, és így rengeteg is maradt, illetve hát én is csak úgy próbáltam egy kicsit úgy csipegetni, mert hát tudjátok, annyi finomság volt rajta, mindenből egy kis darabot vágtam a tányéromra, ahogy láthatjátok, és nagyon-nagyon finom volt. Utána következett még egy nagyon finom fekete erdő torta, ez egy ilyen meggyes csokis torta, amit a szokásos cukrászdából szoktunk rendelni, a 44-es szám pedig ugye a házassági évforduló évét szimbolizálja, tehát 44 éves házassági évfordulóról beszélünk, ami szerintem ma már nagyon ritka a mai világban. Természetesen volt tűzijáték és gyertya, a tortából mind a 2 gyerek evett, és hát ez nagyon-nagyon finom volt. Ritkán eszünk ilyen tortát, nekem ezzel meg is volt az egész évi édességadagom. Végül is 6-an ettünk meg egy fél 2 személyes tálat, a maradék ott maradt anyósoméknál, illetve egy full bontatlant elküldtek nekünk, ebből este eszegettünk, de hát rengeteg volt így is, én pedig látjátok csak karfiolt ettem meg sajtot egy kis párolt zöldséggel, úgyhogy másnapra ez lesz az ebédünk, de előtte mutatom a reggelimet, májkrémes kifli, uborkával, sajttal, majonézzel és egy kis tea, illetve anyósom csomagolt nekünk ide paradicsomlevest, azt tettünk, és itt van még a megmaradt tál, ugye, amiből már vacsorakor is ettünk, és ebédre is jutott bőven. Ez pedig a gyerekek vacsorája, mert ők vacsorára nem akartak már a tálból enni, hanem szendvicset kértek, mi viszont még mindig ettük a tálból megmaradt húsokat, illetve köretet. Reggelire én 3 féle pogácsát ettem, 2 tepertőst, amit én sütöttem, egy kis sajtost, amit szintén én, és volt még egy fél ajándék pogácsa a Lidlből, ezt tettem naturjoghurttal. Sziasztok mindenkinek! Elindult az őszi szünet, október 28-an, és hát képzeljétek el, ma kitaláltam, hogy káposztás kocka lesz, ugye volt még egy fél káposzta. Elkezdtem keresni a hűtőbe, 15 percig kerestem. Visszanéztem a felvételt, hogy tényleg megvolt a fél, tényleg. Írtam páromnak, nem találkozott véletlen egy fél káposztám, aztán visszaír, hogy ez most komoly ez a kérdés, mondom, igen, mert eltűnt. Aztán elkezdtem gondolkozni, hogy lehet, hogy lefagyasztottam, és akkor végül is a zöldségrészlegben ebbe megtaláltam, mert hogy nem szoktam én műanyagba rakni, hanem befóliázom vagy valami, úgyhogy megvan a fél káposzta, és ma káposztás cvekedli lesz, szoki konyhái alapján, gyerekeknek fokhagyma, krémleves, meg túrós tészta. Még amit akartam nektek mondani, hogy tegnap ugye volt ez a tál, amit anyósom még küldtek, na hát most azt úgy képzeljétek el, hogy küldték, ugye pénteken ettünk a másikból. Na, várjatok, story time. Szóval rendeltünk 2 személyes tálat, és az egyiket ott megbontottuk, a másikhoz nem is nyúltunk, és úgy, hogy Marci nem emelt belőle, csak Vivike, én, párom, anyósom, apósom, még bőfél tál maradt. Mondták, hogy azt megtartják maguknak, nekik az elég, nekünk elküldenek egy egész tálat. Ez egy 2 személyes tál egyébként, és az a lényeg, hogy aznap este nagyon sokat ettek belőle a gyerekek, én nem annyira, mert én nem nagyon voltam éhes, párom is evett, másnap délbe is ettünk belőle, és aznap este is, de úgy, hogy még mindig maradt egy fél szelet csirkemell és egy cordon bleu,
Marci aznap este már nem evett, na mindegy, az már a macskák élet, úgyhogy heróton van most a hústól, úgyhogy ma ilyen könnyű ebéd, kiállt a kezem, káposzta megvan, úgyhogy jöhet a káposztás cvekedli. Csak mondom, 9:30 van és kész az ebéd. Nekem káposztás tészta. Nagyon összement az a kis fél káposzta. Lasagne tészta, úgyhogy ennek tördeltem össze. A gyerekeknek lesz majd még bele tejföl, krémleves túlmixolom, és kész. Na, itt vagyok, a gyerekek túrós csúszát ettek, Vivike otthagyta, elfelejtettem dokumentálni, de itt az én ebédem, és direkt később eszek, hogy tudjak kóstolni. Nagyon-nagyon jól néz ki, klasszikus menzás, olcsó, ám bár szerintem nem laktató, viszont ritkán készítek. Szoki receptje alapján készült, kivéve annyi nincs benne méz. Tehát igazából ezt a receptet tudtam, mert mi is így csináljuk cukorral, borssal. Tudom, valaki csak cukrosan eszi, még külön rak rá. Én csak cukorral pirítom le, bors, és ennyi. És ahogy láthattátok, tészta pedig lasagne tészta, úgyhogy nem veszlik kárba. Jól le van pirítva ez a kis félfej káposzta, és 5 tésztadarabot törtem így. Hát ilyen 8 adagba kb. Úgyhogy kóstolás. Közben forog a kamera, több videót is veszek most itt délelőtt fel, ilyen részleteket, na nézzük. Ez de finom lett. Hát én ezt meg is fogom enni mindet, mert nem egy nagy adag. És isteni finom. Nem túl édes, jó kis, borsos, kellően sós, fantasztikus. Jövök vissza majd a vacsiba. Ezen a délutánon a ízbe voltunk vásárolni, ahol mindenki kapott egy új nagy párnát, illetve konyhai törlőt vettünk még, meg ágytakarót, és visszafele bementünk a Lidlbe, Miralit pizzát is vettünk, illetve bevásároltunk 20 000-ért, nem vettem föl, és itt volt egy ajándék vajas croissant, ami a reggelim volt. Hellóka, sziasztok! Indulunk a macskávézóba, a gyerekekkel ott leszünk délelőtt, úgyhogy ma nem főzök, tegnapról egyébként is maradt leves és csusza. Úgyhogy indulás a macskávézóban, mert van egy új macska, akit Ludmillának hívnak, és megnézzük. Íme az új kis cica, aki miatt mentünk, ő Ludmilla, ez a kicsi a dobozban, aki egyébként egy mentett macska, és a nevéből adódóan egy nőstény. Nagyon-nagyon tetszett és aranyos volt nekünk. Itt a macskávézóban egyébként tudtok asztalt foglalni, így biztosan lesz helyetek. Amennyiben nincs asztalfoglalásotok, akkor is tudnak nektek asztalt adni. Az étlapon különböző fánkokat, süteményeket, illetve tortillát is tudtok kóstolni. Különböző kávésspecialitások közül tudtok választani. Mentes üdítők, kepi üdítők, és minden finomság megtalálható. Én egy kávét ittam, a gyerekek ettek egy-egy KitKat fánkot, és még kértünk egy vizet is, itt pedig Franciska, aki éppen nem volt jó kedvében. Érdemes ellátogatni, gyerekeket is szívesen fogadnak. Macskávézó után elmentünk még Halloween-i tököt venni, illetve a pékségben jártunk, ebédre a krémlevest tettük bogyókával, és ezt a túrós tésztát. Pékségből mindenki választott magának estére vacsit, én egy hamburgert vettem, amit felturbóztam, és elkezdtük nézni a nyerő párost, azóta se nézzük, talán egyszer még belenéztünk, de nekünk nem jött be. Reggelire egy pirított rostkenyeret ettem májkrémmel, uborkával és sajttal. Ebédre csak egy kis kockaleves készítettem, ilyen hosszú tésztával, és a hentesnél vásárolt töltött káposztát főztem meg, amit behabartam egy kis vékony rántással. Ehhez került tejföl, ezután pedig elmentünk a temetőbe. Hazafele pedig bemésztünk a debreceni Interspárba, ami itt nyílt nem messze tőlünk. A gyerekek választottak egy bolonyait, ők azt tették, mi pedig kiflibe raktunk virslit, szóval hotdogot ettünk ilyen jól megpakolva. Az Interspárba is bevásároltunk, arról sem lesz videó. Reggelire a Spárban vásárolt lecsós hadszöget ettem, ami egy picit csípett.
Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök itt mindenkit az utolsó napon, amiket ettem részben. Október 31 van, tombol az őszi szünet, csütörtök van, délelőtt nem voltunk itthon, mert Vikinek ilyen fülbelövés volt, már volt neki csak befort, úgyhogy a gyors ebéd, az már el is készült 1 óra alatt kb. Tepsis krumpli, mondom mi van rajta. Krumpli, karaj, kolbász, paradicsom, paprika, lilahagyma, fokhagyma. Szerintem mindent elmondtam, megy a sütőbe, fólia alatt fogom sütni. Ezen felül készült még kömény magleves, és még van 3 töltött káposzta is, és készítettem még egy ilyen édes uborka salátát, ilyen ecetest, mert már régen ettünk, úgyhogy ez lesz a mai fincsi ebédünk, és vacsira fogalmam sincs még, hogy mi lesz, de majd azzal zárom ezt a részt. Szóval kömény magleves bogyókával, aztán a második ez az említett tepsis hús, amiben volt minden finomság, mégis a gyerekek valamilyen nincsenek odaérte. Vivike ő kijelentett, hogy köszöni szépen, meg se kóstolja, Marci evett belőle ugyan, de ott hagyta, estére pedig hoztunk giroszt a gyerekeknek, magunknak pedig egy ilyen hamburgeres menüt, ami nagyon-nagyon finom volt, és még egyszer megpróbálkoztunk a nyerőpárossal, hogy akkor folytatjuk, de azóta se néztük, és nem is fogjuk, mert nekünk valahogy ez nem jött be. Elkészült a Halloween-i tök, és a következő részben elviszlek magammal titeket egy kis Halloween-i bulira, ahol egy pár másodpercig tudtam csak videózni, úgyhogy fogadjátok szeretettel a következő képkockákat, ahol egy kis betekintést adok a november 1-i napunkba. Most akkor el is búcsúzom, találkozunk a következő videóban, legyen szép napotok, és ne felejtsetek el feliratkozni, ha még nem tettétek. Sziasztok!